Folytassuk tovább még egy thai-box mérkőzéssel. 72 kg-os összecsapás következik. Jirzsi Jaros Csehországból a szegedi full contact eseversenyzője Ramocsa Zoltán ellen. Írja magasabb, többszörös cseh bajnok. Rendkívül jól képzett versenyző. Ezekkel figyelmeztetik most Ramocsát. Egy szép nagyívű dobással mutatkozott be, de ezt nem lehet díjazni. Szintén egy fej a különbség a két versenyző között, ez meghatározhatja a meccs kimenetelét. Tehát hasonlóan az előbbi mérkőzéshez, hasonló a két versenyző egymáshoz képesti felépítése. Mert itt úgy érzem, hogy a cseh versenyző jobban tudja érvényesíteni a hosszabb végtagjait, mint az előző mérkőzésben. Ramocsa egy kicsit menekül, tart egyértelműen Jarostól. Megsérült volna ettől az eséstől. Nem csodálkoznék. Iszonyatos lábsöprés volt. Jól lépett el, most kéne jól megszórni ott belharcban a cseh fiút. Na majd a folytatásban talán. Eléggé húzza a lábát Ramocsa. Bár ezek az akciók ugye pontot nem érnek, de pszichésen mindenképpen jelentenek valamit. Elindult a második menet. Nagyon jól kezdett Jaros. Ugye fogni lehet a fejet, és közben térdrugásokat alkalmazni. Ez teljesen szabályos technika. Kinéz az edzőkre Ramocsa, hogy most mit csináljon. Látható, hogy nagyon húzza a jobb lábát. Óriási rúgás. Egy kizuhanjanak a ringből. Kár, hogy megsérült a lába. Bizonyára hátráltatja a küzdelemben. Nem is tudja folytatni tovább Ramocsa Zoltán. Le kell léptetni őt. És így, ahogy a profi boxban megszokhatták, sérülésnél technikai KO-val győz az ellenfél, a cseh Jirzsi Jaros. Kár érte, de talán még találkoznak egymással, vissza lehet vágni. A győztes tehát Jirzsi Jaros, Csehország.